Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videóban, mint ahogy láthattátok a nyitóképernyőn, egy nagyon finom édességet, egy finom tésztát fogunk csinálni, lekváros buktát fogunk készíteni. Ugye nem lesz nagy ördöngőség, csinálunk egy alap keltésztát. A keltésztát már láthattátok például a kakaócsigás videónknál, ahol kakaócsigát készítettünk. Ide be is linkelem mindjárt annak a receptjét. Ha rákattintotok, akkor azt is meg tudjátok nézni. Az is nagyon finomra sikeredett, de szerintem ez a bukta is nagyon finom lesz, főleg aki szereti. Ugye lekvárt ajánlatos beletenni, ilyen sütésálló lekvárt, tudjátok ezt a keményebb fajtát, de aki esetleg lágyabbat tesz bele, arra vigyázzon majd a töltésnél, hogy ne folyjon ki belőle, ne legyen túl töltve. Mert akkor a sütés közben ugye a kis nyíláson, ami megvan az összehajtásnál, ott például ki tud folyni a lekvár erőteljesen. Na, de akkor nem is szaporítom tovább a szót, mutatjuk, hogy mi kell ez a nagyon finom kis lekváros buktához, és mutatjuk, hogy hogy készítjük el. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is álltunk előkészülni. Ugye legelső esetben, amikor ilyen tésztás kaját csinálunk, vagy például lángos sütünk, vagy a kakaócsigát itt csináltuk, legelső lépésünk az volt, hogy az itt található 30 g nyélesztőt egy kis tejben felfuttattuk egy kis kristálycukor segítségével. Aki porélesztőt használ, az egy tasakkal, azt a 7 g-os kis tasakot használja, azt teszi ki körülbelül azt a 25-30 g friss élesztő. Na, ezt felfuttatjuk, utána ha az élesztő felfutott, addig még fut az élesztő, addig a roborgépbe belerobálunk mindent, kivéve a porcukrot, mert ugye a porcukor az majd csak a végén lesz a szóráshoz. Beleteszünk ezt az 50 g lisztet, vagy bocsánat, 500 g lisztet, fél kiló lisztet, hozzáadunk olyan 80-90 g kristálycukrot, majd vajat megolvasztjuk közben, de aki szeretné, így is hozzá lehet adni, csak ugye úgy jobban el lehet dolgozni a gépbe, ha meg van olvasztva. És az itt a 3 tojásból csak 2 egész tojást adunk hozzá, a harmadik tojást azt szintén majd a sütés előtt, mikor lekenjük, vagyis ezzel fogjuk lekenni. Akkor használjuk fel, és körülbelül ennyi, igen, meg még itt van 250 ml tej. Na, felfuttatjuk az élesztőt, összedolgozzuk a tésztát, és utána jövünk vissza. Na, még itt a nagy készülődésben annyi fontos dolgot megemlítenék, amit az előző kis részben elfelejtettem mondani, hogy mikor felfuttatjuk az élesztőt, a tej langyos legyen. Nem kell felforralni, nem kell nagyon melegíteni, csak egy kis langyosra megmelegíteni, és abba futtassuk fel az élesztőt, ez fontos dolog. Tehát nem hideg, nem forró, langyos tejbe felfuttatjuk az élesztőt. Na, akkor lássunk is munkához. Na, ahogy láthattátok, dupla segítséggel összeállítottuk a tésztát. Ugye azért dupla, mert az egyik a gép, ugye kézzel is össze lehet gyúrni, de hát a meleg vaj az nem biztos, hogy jót tesz a kéznek. De nem is fontosabb úgy megolvasztani a vajat, én jobban szeretem úgy. De ha valaki így beletörd, akkor úgy csinálja, tehát mindenkire rá van bízva, hogy csinálja. De is persze a
4 éves kislányom már néha szeret csürögni, forogni a konyhába, főleg ezt a gépet szereti nagyon buherálni, mikor ezzel dolgozunk, akkor mindig jön és segít. Ha közben hallotok itt ilyen főzési hangot, vagy kis totyogás, egy jó pörköltöt is oda tettem, mert vasárnap délután van, most ezt a videót csináljuk, és tegnap egy nagyon jó koncerten, egy Ossian koncerten voltunk egyik nagyon jó barátommal, és hát kicsit megtoltuk rendesen a koncertet. Szóval a ma délelőtti program az délután rácsúszott, a délelőtt a regenerálódásról szól. De hát emberek vagyunk, kell egy kis kikapcsolódás néha. Maga a koncert az megint brutál jó volt, mint minden évben, most is nagyot alkottak. Nekem egyik személyes kedvencem ez a banda, már évek óta. És csinálok egy pörköltet, és akkor csinálok egy kis édességet is. Na, összeállítottuk a tésztát, ezután annyi a dolgunk, hogy már egy nyújtódeszkát ide kihelyeztem, egy kis lisztezett felületű nyújtódeszkán, vagy akár bármilyen munkalapon összegyúrjuk egy kicsit a tésztát. Lehet egy picit lágynak fog látszani, felveszi azt a még kellő mennyiségű lisztet, akkor szépen egybeáll, és utána keresztjük egy 30-45 percig. Itt most jó idő van a konyhában, ugye, mert megy a tűzhely is, és szinte duplájára fog kelni majd ez a tészta. Van, aki beleteszi egy tálba, úgy keresztél lefedve, van, aki itt hagyja a munkalapon vagy nyújtódeszkán, szerintem én is itt fogom hagyni, és akkor összegyúrjuk, és akkor jövünk vissza utána, ha meg kell. De ha már tegnap koncert volt, akkor egy kis gyógysor az mindig jól jön. Kedves segítségetekkel köszönjük, hogy most is minket néztek. Ha nem tettétek még meg, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és akkor mindig kaptok értesítést, ha valami finomságot elkészítünk. Kedves egészségetekre! Na, akkor láthattátok, hogy összegyúrtuk a tésztát, egy kis lisztet még adtunk hozzá, mert eléggé ragacsos volt, de ugye ez a pár dekagram liszt, ez még felveszi a tészta, letakartuk konyharuhával, ezután már megvárjuk azt a 30-45 percet, ki meddig szoktak kereszteni, körülbelül a dupláját fog megkelni a tészta, és ezután mi úgy szoktuk csinálni, hogy kinyújtjuk téglalap alakúra, és akkor már most felszeljük majd, és akkor betöltjük lekvárral. De ha megkelt a tészta, utána jövünk vissza. Ez idő alatt van időnk elpakolni, vagy akár pihenhetünk is egy kicsit, mint szeretne csinálni. De jövünk nem sokára. Na, akkor vissza is jöttünk, láthattátok, hogy szinte tényleg a duplájára kelt a tészta. Ezután annyit csinálunk, hogy kinyújtjuk, és akkor felosztjuk egyenlő részekre. Ebből a mennyiségből olyan 14-16 fog kijönni, de majd úgy is látjátok. És ha felszeleteltük, felosztottuk, utána a közepére teszünk egy kis lekvárt, ugye ebből a sütésállóból, ugye nem lesz olyan folyós, és utána feltekerjük. A feltekerésnek is van egy technikája, ugye a két oldalát behagyjuk a lapoknak, behagyjuk a két oldalt, és utána tekerjük fel, de azt is ugye mutatjuk majd, ahogy szoktunk mindent mutatni. Utána vagy egy kivajazott, vagy egy sütőpapírral kivélelt tepsibe tesszük őket, nem kell szorosan egymás mellé tenni, mert úgyis még dagadni fognak. Mikor lekenjük tojással, ugye, akkor is várunk egy olyan 10 percet, 15 percet, miután beletettük a tepsibe, akkor is kell még egy kicsit a tészta, na meg ugye sütésnél is. Na, betöltöttük, betettük tepsibe, utána jövünk vissza.
Na, akkor láthattátok, hogy kinyújtottuk a tésztát, megint csak nagyon ügyes segítségem volt. Felszereteltük, 12 résszel osztottam fel, ment bele a lekvár, behajtottuk a széleit, feltekeltük, próbáltam, hogy nagyjából egyenlő nagyságú jön ki, több-kevesebb sikerrel sikeredett, de akinek jobb a készügyessége, mint az enyém, biztos, hogy szebben meg tudja csinálni. Ezután már csak annyit csinálunk, hogy itt van az egy darab tojás, ezt felverjük és akkor lekenjük a tetejét, utána mehet be a sütőbe, előmelegített sütőbe, 190 Celsius fokon, kb. 25-30 percig szép barnára süt a tetejét, de azért majd néha kukkantsunk be a sütőbe, nézzük meg, hogy áll a teteje, nehogy odaégjen, nehogy megkapja. Akkor lekenjük a tojásra, aztán mehet be a sütőbe. Na, akkor el is készítettük ezt a kis finomságot, ezt a nagyon finom lekváros buktát. Ugye láthattátok, hogy nem nagy ördöngőség elkészíteni, egy kis kézügyesség kell hozzá a hajtáshoz. Most ugye itt láthattátok, hogy az egyik az egy picit a teteje kiszakadt, de az már olyan volt, amikor betettem a sütőbe, hogy nagyon vékony volt, de nem akartam már hozzányúlni, hogy tovább szakadjon. De a többi az szép lett, és az összes szépen megnőtt, és nagyon finom lett. Ha gondoljátok, készítsétek el ez a recept alapján, aki elkészítette, legyen szíves egy kommentet írni, hogy sikerült neki, ízlik-e, vagy ha ismer másmilyen elkészítési módját, akkor azt is szívesen meghallgatjuk, ugye emberek vagyunk, tanulunk mindig valamit. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, illetve kövessetek bennünket Facebookon és Instagramon, és ugye a TikTokra is tesszük fel, látod nem csak a főzős videókat, aki már látta a TikTok csatornánkat, azt láthatja a többi videót is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is minden jót és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!